Sziasztok, én Vapover 14 vagyok, és ebben a videóban itt lesz olyan Vapover 12. Sziasztok! Én Kapis. No. És ebben a videóban Empire Craftozni fogunk, azon belül Skyminizni, ugye? Igen. Na, menjél már! Jó, van, én is megyek. Amúgy beszélj egy kicsit hangosabban, mert szar a Miki, most nehezen veszi fel a hangot. Hát nem tudtam készélni a csávót. Jó, hoppá. Jó, ez Dark Fun. Szerint Dark Fun nevel, jó? Dark Fun az fun. Szóval őt nem. Őt ott nem öljük, mert ő ott jó, egy nagyon. Ő Sky PvP-n is támol velem. Viszont itt egy gyerek. Megölte Darkot. Jó, mindegy, de akkor is Darkkal támel van, szóval. Jó, én a Fox lősz, az is írás. Ő Darkot nem ölt fölöső. Soha. Szóval ő ilyen nagyon beszélek. Mindenhol. Ó, Laupad. Na, és becsorja, nem hiszem. Jó van, nekem is kell a kill, mert nekem erőm sincsen. Most jöhet még az ellen. Nem megyek, na. Itt meghaltam, behagytam és meghaltam, jó van. Jó nem. De gyere már fölösre, mert itt a csávó. Itt a fullos, én meg itt. És az mi? Jó, ezért ez is létezett, szóval. Most erőztem be. Nem erőztem be, de most viszont azt kiremet. Nem baj, a videóbe kilépett, hát most ő baja. Lehet, hogy nem lépett ki, csak elizélt, na mindegy. Don't touch me. És nem tudlak megütni a csapatnak. Igen, a csapatban vagyunk. Menjünk már, nézzünk már hát. Ott, igen, és ott faház. Azt akartam, csak elfelejtettem. Még amikor volt erőm, beittam arra a Todira. Na, itt vagy. Szerintem oda mehetünk. Várja meg ott azt a gyereket ott. Nem raktam be. Na, ott van Baby Rainbow. Ott van Baby Rainbow. Mi killettem? Ott van egy-két csávó. Most ne izélj, mert kilőlek. Majd, hogy nem az belém. De figyelj, bemászok eléd, akkor sem visz kilőni, lőjél. Ja, tényleg. Nem állsz belé, mert még a végén kilőlek. Mivel lőnél ki, vagy hogyan? Na, én Ott meg... van kecske. Ott egy kecske, de ennyi. De itt ezt a baby. Fú, mennyire nem tudok ijazni. Már rég ijaszkodtam. Na, az a... Fizettek ki. Én. Lelök. Ó. Nem állsz belé, hát. Én is szívesen. Ott, az kiijazom én azt. Valami kecske, gyere. Az. Menjünk És valahol. oda teleportált hozzá a Balázs. Balázs az úr. Ó, de profi. Balázs az úr, nézzük, ki csapni ki. Balázs az úr, kecske Balázs az úr. Szerintem Balázs az úr, szerintem kecske kilökte Balázs az úr. Kilökte Balázs az úr. Nem tudom, Mert és te... ilyen erőhirdetés, mert kimondtam a csávó nevét, szóval. És hát azt mondja, hogy nem találom el a csávót. Nem tudom. Végül is azért itt elég jó kis. Ő már szerintem vége a Vininek. Nem? Nem, még nem. Még nincs. Jó. Én ezt a babát ezt ki akarom azt Na, ennyi kilőttem. Viszont félek, hogy itt jön valaki. Jó, itt egy csávó, kefir. Hátra kettős. Szép. Na, menjünk spawnra. Jó, de hülye, nézd, csináld azt, amit én. Ez olyan menő. Ja, tudom, hogy homokra... És pont itt van Foszi, hát beszarok. Na, gyere. Pont oda varkoltam, ahol Totti van. Jó, 25 szinten elkészek. Gézé gyorsan, gyere ide fel.
Sziasztok, én Vapover 14 voltam, és ebben a videóban itt volt velem Vapover 12.